Üdvözlök mindenkit! A mai napon ismét az alakok hagyományos módon történő kivágásával és maszkolásával fogunk foglalkozni. Azért választottam újra ezt, mert ez a legtöbbeket érdekelt és egyben a legkevésbé megértett téma. Csináltam én már erről tutoriált és videót régebben is, viszont ezek már a mai kor követelményeinek nem igen felelnek meg, így gondoltam ismétlés a tudás anyja. Ismét elkészítem, de most már kísérő szöveggel is kiegészítve, nagyobb felbontásban. Lássunk akkor hát hozzá. Annyit még előjáróban el szeretnék mondani, hogy természetesen a videóba lesznek vágások. Azért lesznek vágások, mert gondolom, hogy azt senki nem szeretné végignézni, azt a hosszadalmas procedúrát, amíg ecsettel végig festegetem a maszkokat, minden kis pixelt, úgyhogy helyenként meg lesz vágva, de minden el lesz magyarázva, minden lényeges momentum be lesz mutatva, és ez alapján bárki, aki figyel, az meg tudja oldani majd ezt a maszkolást, ezt a kivágást. Most direkt egy olyan képet választottam, ami egyrészt nem túl jó felbontású, mert elég kicsi felbontású, másrészt hálátlan, ugye mivel a szőkés kislánynak, akit ki fogunk vágni a képből, neki ezek a kis göndör fürtjei eléggé beleolvadnak ebbe a szürkés szemcsés aszfaltba, úgyhogy ez lesz az igazi kihívás, és direkt nem az automata kivágó eszközöket fogom használni, majd azt is be fogom mutatni időközben, hogy miért nem jó, meg miért használhatatlan néhány esetben a szuperautomatika. Most azzal kezdjük az egészet, ugye, hogy a backgroundot dupla kattintással, az altot lenyomva egyszerű réteggé alakítjuk, mert csak akkor szerkeszthető, akkor tudjuk kivágni. Azzal kezdjük, hogy csinálunk egy nagyjáboli kijelölést. Én ehhez a sokszögű lasszót szoktam használni. Belenagyítunk a képbe, letesszük az első pontot, lehetőleg közel a témához, és szépen végig kattintgatjuk a tárgyat, vagy az alakot, akit ki kívánunk vágni. Bezárjuk a lasszóval a kijelölést, körbe van jelölve, és akkor itt a réteg palettán hozzáadunk egy rétegmaszkot. Egy kattintással már eltűnt a fölösleges háttérnek a nagyja. Itt jön a következő művelet. Áttérünk a Layer paletta Channels fülére. Itt láthatjuk a színcsatornákat, és a most létrehozott rétegmaszkunkat úgy hívják, hogy Layer 0 maszk. Bármelyik csatornát kiválasztjuk, egy szürke árnyalatos képet látunk. Ki kell választani egy olyan színcsatornát, ahol lehetőleg az objektum, a fő alany, a kivágandó alany legjobban elkülönül a háttértől. Főleg a haja problémás, azt próbálom kiválasztani, tehát a kék színcsatorna ebben az esetben ideális, mindenképpen más, valamelyiken a piros, valamelyiken a zöld lesz az ideális. És ezt a színcsatornát lemásoljuk úgy, hogy megragadjuk, és erre a szamárfüles ikonra húzzuk. És akkor lett egy ilyen színcsatornánk, aminek az a neve, hogy Blue Copy, tehát a kék másolata. És akkor ezen el kell kezdeni egy szétválasztást, ami úgy történik, hogy a Levels szűrővel, amit Ctrl-L-lel tudunk előhívni, megnöveljük a kontrasztot. Elkezdjük a fehér részeket eltüntetni, a világos részeket a kontraszt megnövelésével, sötét részeket sötétíteni, egészen addig, míg el nem tűnnek itt a haj fölül is a szélek, a kontrasztok. Természetesen hasznos részek is eltűnnek, ezzel most nem kell foglalkozni, a lényeg a haj. Elsősorban ez nekünk nagyjából meg is felel, és ezek után ezt kell elkezdeni festegetni. Ebből lesz nekünk a maszkunk végül is. És hogy lássuk is, hogy mit csinálunk, valamelyik színcsatorna képét be kell mellé kapcsolni, szürke árnyalatos képet,
És akkor láthatjuk a maszkkal együtt, hogy a maszk ilyen vörös áttetszőre változott, ahol befestjük feketére, ott vörös lesz, ahol nem festjük, ott értelemszerűen nem. Ott marad a szürke árnyalat. Ha úgy jobban tudunk tájékozódni, akár mind a 3 színt is bekapcsolhatjuk, úgy még jobb. Én most bekapcsolom csak ezt egy csatornát, ezt a kéket hozzá, belenagyítok, kiválasztok egy ecsetet, és elkezdem festeni azokat a részeket feketére, ami kell, és ami nem kell, azokat fehérre. Megfogom az ecsetet, fekete színt kiválasztom, a Blue Copy csatornát kiválasztom, és elkezdem a festést, méghozzá fekete színnel. Ott, amit azt akarom, hogy belekerüljön a kijelölésbe, azt feketével festem be, amit nem akarom, hogy belekerüljön a kijelölésbe, azt fehérrel. És így gyönyörűen szépen végigmegyek az egész tárgyon, objektumon, kivágandó célszemélyen. Próbálom először a kontúrokat megfesteni. Szépen végig megyünk a kontúrokon, végig haladunk, mint látható a ruha redőzetén. Utána majd a belsejét az könnyebb lesz kifesteni. Az a lényeg, hogy kívülről haladjunk befelé, és ha már elértük a széleket, az esetleg ott maradt piros pöttyöknél színt váltunk egy X billentyű lenyomásával, és ott pedig fehérre festjük a maszkunkat. Ha kényelmesebb hanyat fektetve festeni, akkor a nézet elforgatásával gyönyörűen meg lehet ezt is oldani. Már persze csak CS4 óta, ami támogatja ezt a funkciót. Itt a hajánál lesz a legmacerásabb dolgunk, úgyhogy ezzel elég sokat el kell szöcskézni, hogy szépen le tudjuk festeni gyönyörűen, hogy elválasszuk a háttértől. De ezt is elég egyelőre nagyjából megejteni. A levels jó szétválasztotta, és nagyjából meg is vagyunk. Most ha úgy érezzük, hogy kész vagyunk, akkor ki lehet kapcsolni a hátteret, és megnézni, hogy milyen ocsmány munkát is végeztünk, és most már így belenagyítva kijavítani az apró foltokat, amelyek nem maradhatnak így. Nyugodtan egy nagyobb ecsetet használhatunk. Aminek feketének kell lenni, az legyen fekete, aminek pedig nem, azt pedig teljesen fehérre fessük. El is készült tehát a maszkunk nagyjából. Azért mondom, hogy nagyjából, mert utólag úgyis majd a háttér dönti el, hogy kell-e még rajta módosítani, vagy sem. Na most, hogyha ezzel meg vagyunk, akkor ezt a maszkot le kell cserélni erre a maszkra. Fogjuk ezt a Blue Copy-t, és egy Ctrl-I-vel meginvertáljuk. Így lett egy ilyen maszkunk, és most már nincs más dolgunk hátra. Ctrl-t lenyomva rákattintunk a bélyeg képére, majd kijelöljük az RGB színcsatornát, látjuk itt már megjelennek a pontos körvonalak, visszaváltunk a layer palettára, azon belül is a maszkra.
maszkunknak a képére. És ezt egy Ctrl-Shift-I-vel ismét meginvertáljuk a kijelölésünket, és most fekete az előtérszín, a fekete előtérszínnel fel kell tölteni ezeket a hézagos részeket. Így is van, az Alt Backspace-szel feltöltöttem, és most már a kifestett maszkom határain kijelölte, illetve kitöltötte, és nagyjából gyakorlatilag szépen körbe is van vágva az illető. Na most akkor jön ki a maszk gyengeség, amikor csinálunk hozzá egy új hátteret. Most teljesen mindegy, egy sötétebb szürke háttéren fogom ezt megjeleníteni, és ilyenkor hát persze kijönnek, hogy ugye itt látszanak a kis fehér körvonalak, ahol nem dolgoztunk pontosan. Ilyenkor lehet a maszkot finomítani. Kijelöljük a maszkot, és a CS5-ben a maszkok panelen, CS6-ban a Properties panelen lehet finomítani a maszkot. És megmutatom, hogy miért nem szabad használni az automata maszk eszközt, maszk széljelölő eszközt, nem tudom, hogy nevezzem. De Mask Edge-re kattintunk, és ha például a hajat ezzel az Edge Detection, ezzel akarnám végigfesteni, akkor nagyon csúnya eredményt kapnék. Itt még el is megy, de nézzük, ahol az arc összeolvad a szürke aszfalttal. Csúnya. Amint a mellékelt ábra mutatja, csúnya, tehát ezt visszavonjuk, és ezt így nem használjuk. Csak arra használjuk ezt a Mask Edge funkciót, hogy szűkítsük a maszkot egy picivel, illetve a szélein a színeket kicsit semlegesítsük. És akkor már is szebb lett a maszkunk, amit természetesen még tovább lehet finomítani. Megfogjuk ismét az ecsetünket, megközelítjük a témát, maszk van kijelölve, fekete festőszín, ecset, és az ecsettel szépen ezeken a fehér vonalakon végig megyünk, hogy minél jobban beleolvadjon a háttérbe. Természetesen, hogyha egy világos háttérre rakjuk ezt az alanyt, akkor ez nem szükséges itt a fehér vonalakat átfesteni, hiszen azok bele fognak olvadni a fehér környezetbe, a világos háttérbe. De hogyha sötét háttérre tesszük, akkor ezeket az apróságokat bizony-bizony el kell tüntetni. Tehát végig kell még menni, festeni a maszkon. Itt alul is látszik, mennyire ragyás, rücskös maradt. Picit megigazítjuk. Gyakorlatilag ennyi lenne a technika, hogy lehet színmaszkolni egy alanyt, és én ezzel itt be is fejezném, mert az idő szűkös. Remélem most már ezek alapján mindenki meg fogja tudni csinálni ezt a színmaszkolási technikát.